Sziasztok! Jó estét kívánok! Üdvözlök mindenkit! Érdekes. Jó. Szóval itt vagyok. Remélem hallható és látható vagyok. Para. Nagyon szépen köszönöm ezt a 10 bitet. Most sikerült összeszámolni. 2x5. Az igen csak 10. Üdvözöllek téged is, és mindenkit. Folytassuk a Shadow of the Tomb Raider-t, mégpedig azokat a DLC-ket, amiket még nem játszottam végig. Ugye a napokban megcsináltunk párat, pontosabban múlt héten, igen, múlt héten, és még van még. Hát nem biztos, hogy ma meg fogjuk tudni mindet csinálni, mert azért adott esetben ezek nehezek is lehetnek, ugye, amit ezt múlt héten is láttuk. De hát igyekszem, meg majd segítetek. Hát, para, ne bonyolíts túl, mert este van, és azért... hát igen, este van. Jó, na, én azt mondom, hogy akkor kezdjünk is bele. Itt is vagyunk. Remélem, valami fura. De mindegy, majd reméljük, hogy azért problémát nem fog okozni. Na mindegy, itt vagyunk Lalával. Itt hagytuk abba egyébként szombaton. És innen is kell folytatnunk. Persze iszok egy kortyot. Hú, még az a helyzet, hogy nemrég készült el, és még nagyon forró. Jó. Hello, Ninja Raccoon, szép estét. Na, szóval itten vagyunk, és igen, itt folytatjuk ezzel a kisráccal. Ő adja a következő questet. Nem, Ninja Raccoon, Miller, te az hétköznap nem nagyon... arról már leszoktam, hogy hétköznap igyak. Na mindegy. Na nézzük. Hello. I told you that is not a toy. What is it? That's my new trophy. It was Amaru's most treasured possession. He wore it on a string around his neck, close to his heart. But you found a way to steal it. I had to. Do you know what it is? It's a cipher wheel, a coded message. Yes, and if Amaru goes to the trouble of putting a message in code, we have to know what that message is. Let me try. Tehát valamilyen titkosított üzenet. Maybe the code leads to the place of the flooded underworld. In the Mayan Cross, water comes from the south. And south is associated with the color yellow. Road, mountain, sky, east. That seems promising. Lining up the symbols has given me a possible location. Do these mean anything to you? Mountain road, sky road, east mountain? Yes. Amaru and his family lived near the base of the eastern mountain while he was growing up. So he would know the area very well. Making it the perfect place for him to hide something important. I'll let you know what I find. I'm looking forward to it. Okay. Menjünk a keleti hegyekhez. Jó. The symbol in the center reads Place of the Flooded Underworld. And with the symbol for pyramid in the uppermost position, the exposed symbols are, clockwise from the top, new, he who writes, fire, road. Mm-hmm. Okay.
yellow in the south. The exposed symbols are road, mountain, sky, east. Na most ezt minden egyes alkalommal el fogja nekünk mondani? Vagy... Ja nem, jó. Oké. Azt hittem. És hova kell menni? Akkor... Vagy ez még nem derült ki? Na mindegy, innen a barlangból most kijövünk. Ó, megvan. De, aha. Jó. Hát, oda kell mennünk. Mi hol vagyunk? Jó, nem messze. De majd gondolom, innen kell tovább mennünk. Gyors útvonal tervezés. Jó. Mehetnénk fast travel-el is, de ráérünk. Csak... hát... Szerintem erre föl kell jönni, de majd... majd kiderül. Itt valami elárasztott város romjairől beszélt. Tehát, hogy ott van valami, amit meg lehetne így találni. Hát kíváncsi vagyok. Hát lehet, hogy nem jó fele jövünk, de azért igyekszem nem eltévedni. Hát talán erre. Igen, talán erre. Igen, erre. Itt van egy fickó, gondolom akkor vele kell beszélni. Excuse me. Yes? I was wondering, have you lived around here for long? All my life, which makes for a very, very long time. Then you must have known Amaru when he was younger. Did I know Amaru? Yes, I certainly did. And that brother of his too. Amaru was the older one, the quieter, more studious. Both boys had a passion for the unknown, for discovering the world around them. But where Sairi was the explorer, the adventurer, Amaru was the scholar. Together, they were a magnificent team, each one pushing the other to great heights. So they were close? Inseparable. All brothers fight from time to time. But these two, they'd settle their disagreements in a matter of minutes, and their bond would be even stronger for it. And as for anyone else? Nobody was allowed to get close. It was a game to them, keeping secrets only they knew. They had a secret hideaway, private code, everything. A hideaway? Yes. They got there by climbing. Sorry, it's been ages. What did they call it? The Sky Road?
That's it. That's it. The road to the sky. I'd like to follow that road. Do you have any guesses as to where it might be? Oh, I don't know if you've noticed, but you're at the base of a mountain. Better start climbing. Tehát fel a hegyre. Na hát. Oké. Akkor hegyet kell másznunk. Hát, menjünk. Ugye ide. Igen. Oké, akkor itt meg is van a helyszín. Oké. Hát úszni kell. Van tüdeje, továbbra is. Ellenségesnek tűnnek. Hogy is volt? Ezt ennek miért volt ilyen hangja? Na mindegy. Arra kell tovább menni. Jó, itt más nincsen, úgyhogy akkor mehetünk tovább. Hello Nevermind, szép estét! Hát, a látvány az szép, mindenképp. Át tudunk vajon ugrani? Át. Mondom, oda kell fölmennünk, úgyhogy akkor igyekezzünk, mert sose érünk oda. Ránk sötétedik, és az nem jó. Hát ez micsoda? Ja. Csak egy kis loot. Jalele kuchil tsone mashanu kabetalti le piskinob kutalobo. Sunak le chomakobo? Mishbekin hachku satalob tulakalil. Matu jabil kinsili. Hach hach, uts tutanob kuchipajal yetel kuhasiku yol le satal olobo. Oké.
ha már így alakult. Kicsit bekenjük magunkat sárral, hogy kevésbé legyünk láthatóak. Oké. Még tudunk így jönni ilyen bozótosba. Jó, sokan vannak. Na, te tervezel arra menni, vagy? Hát akkor... el jollal le wal wal suk umansike yan masho holtek le katu dilaje hop u mistu pacta lingualik le olal tu stabon buye basten has kanan le wal bolo Nem tudom, hogy vannak-e még ezeken kívül. Körülnézünk a marra. Ah, vannak bizony. Jaj, ez nem jó. Nem emlékszem, hogy hogyan lehet ilyen zaj csapni. Mármint úgy, hogy itt oda verni egy téglát vagy valamit. De lehet, hogy ebben nem is lehet. Azon gondolkodom. Na mindegy, eljövünk erre. Jó, el kellett ide jönni triggerelni a dolgot. Persze, nevermind, hát... jogi következményei, hogy Lara így gyilkol, de hogy is? Lebuktunk. Azt ezek honnan kerültek elő, úgy egyébként? Megláttak vajon? Oh.
להציל אל קוקולקן. צוקו גימיל! ונח נאציאן. Ennyi. Opa. Ja, gondolom ennyi. Igen, az... valóban arra nem gondoltam, hogy itt fönt is lehetnek. De még mindig lehetnek egyébként. Úgyhogy óvatosan. Okay, hát én most más nem látok már. Hát igen, amúgy ezt stealth-be jobb lett volna. Hát mindegy, így alakult. Még lehet, hogy vannak. Szóval még mindig próbáljunk meg óvatosan közelíteni a dologhoz. Bár mondjuk mást már nem látok, de Lara még mindig be van feszülve. Szóval... De nem, más nem látok. Na mindegy. Oké. Gondolom, erre kell jönni. Az elgurult. Folytassam a keresést a titkos hely kapcsán. Tehát keresem tovább a titkos helyet. Most már lefordítom magyarra is, hogy lefordítottam magyarra. Oké. It's a trap. Ez is. Oké. No wonder Amaru had it so well guarded. This is Sairi's tomb.
There's an inscription in Latin. I will never hesitate again. I wonder what that means. Latinul. Az gyanús. There's also a key. All right, let's try red in the north. Dancing tree, water, nine. It also means many. Dancing water near many trees. I think I know what fits that description. Vízesés az erdőben. Na mindjárt kiderül. Van egy kulcsunk, azt tudti. Meg ezen a síremléken egy latin írás volt, amit valószínű nem a őslakosok. Jó. Oké. This key was interred with Ciri's body, which means Amaru put it here. Was he trying to keep it preserved or keep it hidden? Probably both. There's a Mayan symbol on it, similar to the ones on the cipher wheel, representing north. Igen, Nevermind, emlékszem. Jaja. Jó, tehát akkor keresni kell északon, gondolom, valamit, amilyen dancing wheel, vagy dancing water. Jó, és hova menjek? Hát, nem erre, az biztos. De ezt a térképen... Ja, itt, jó. Oké, csak nem vettem észre. Jó, akkor megyünk tovább. Hát gondolom erre nem lehet menni, ha jól láttam. Nem, erre nem lehet menni. Úgyhogy akkor le kell mennünk innen a hegyről. Miért érzem azt, hogy én itt most lefogok? Jó, nem. Jó, így. Aggódtam, hogy le fogunk zuhanni, de a játék okos. Ha más, nem legalább a játék az. Jó. Aha. Jó, hát nagyjából erre kell jönni, aztán majd ahogy kiadja. Be kell mennünk oda a vízesésbe? Ja, így van. Ja igen, Nevermind, már kérdezni is akartam, hogy hol a bot. Na, szuper, szuper, meg is van. Na, Discover what Amaru's hidden. Tehát, hogy mit rejtett itt el Amaru, azt kell megtalálnunk. Mm-hmm.
szerintem ide be lehet majd jönni. Aha. Itt van egy kis nyersanyag. Egy kis arany. Pénz a sose árt. Jó, itt más nincs is, úgyhogy akkor erre jövünk tovább, és itt szerintem ezt ki lehet bontani. Wonder where this will lead. Itt van valami gépezet. Óvatosan. Jó. Nem tudom, hogy mi történik. Mindjárt kiderül. Oh, hello, Patez. Jövő héten lesz a White Ruler-n. Megnézzük. Még pontosan nem tudom melyik nap, de jövő héten mindenképp. Ez nem tudom pontosan, hogy mire volt jó, de azt ott kibontottuk. Hát erre szerintem én nem tudok felugrani, mert nagyon tüskésnek tűnik, meg mondjuk minek ugranék föl. Ó, oh, ide be tudok jönni. Ez valami szomszédos szoba itt. Jó, itt föl tudok jönni. Itt le tudok esni. Jó, ezt kinyitjuk. És oda át tudok ugrani. Illetve oda tudok tovább menni. Jó, hát mást így nem látok, úgyhogy akkor gyerünk tovább. Aha. Onnan jöttünk, ugye? Igen, szerintem onnan jöttünk, és arra kéne tovább menni. Így valahogy. Oké. Okay. Hát itt egy kicsit bugos a fény, de semmi gond. Igen, itt a ray tracinget egy kicsit túltolták. Na mindegy. Jó lenne látni, hogy merre kell tovább menni. Hát nem látom, merre kell tovább menni, nem is erre kellett volna jönni. Érdekes. Egyetemnek nincs a Mindstorm robotja? Volt.
Hogy most van-e, azt nem tudom. De azt tudom, hogy volt. Még ilyen legelső szériás Mindstorm robotok voltak, hogy a 2009 körül vették, 10 körül valahogy. Pontosan már nem tudom, de... De volt. Hát őszintén szó, én itt nem látom, hogy mit kellene csinálni. Lehet, hogy ide kellett jönni. Erre jövünk tovább. Lara. Köszönöm. De lehet stopsoros egyébként, hogy a bugok miatt van. Baszki. Ja, ez csak ennyi. Ja. Jó lenne látni, hogy merre kell menni, mielőtt még oda beugrunk. Hát, na mindegy. Hát nem erre. Mármint, hogy... Ha arra is, akkor nem így. Kicsit olyan Fall Guys-os volt, de megoldottuk. Szerintem is. Jó, na hát ha már ide így alakult, akkor nézzünk szét itt is. Ezen nem tudunk átmenni. Semmit. Jó. Na nézzük meg a vízat, hogy mi a helyzet. Aha, ott van valami. Ez egy kallantyú, vajon? Igen. Leengedjük a vizet. Jó. Leengedtük a vizet, ami nem tudom, hogy mit eredményezett. Oké. Tehát fölmászni föl tudunk. Igen, Seditadri, látom, hogy van valami... itt van ilyen kötél, ami forog. Valószínű ezzel a kötéllel meg lehet mozgatni azt, de mindjárt megnézzük. És akkor itt valami történik. Ez az egész szerkezet itt elkezd forogni. Igen, és akkor át tudok futni oda. Így. Hát ügyesen. Oké. Okay. És akkor most kéne fölmászni valahogy. Nem, nem tudja kézzel meghúzni. Ott van egy másik kallantyú. Érdekes.
Lehet, hogy ide most kéne víz, nem? Mondjuk az már lefolyt, de... Lehet, hogy föl kéne tölteni újra vízzel. Nem tudom. Na, még egyszer körülnézek itt. Azt nem tudom, hogy onnan... Hát onnan biztos nem tudunk átmászni. Mert köteletbe lelőnék, de nincs a másik oldalon hova kikötni. Hát valószínű ide víz kell. Mást nem látok most hirtelen. Na, akkor visszamegyünk. És... Ez mit csinál vajon? Oké. És most itt át tudunk-e úszni? Igen, át tudunk úszni. És ha itt felbukkanunk, akkor itt ki tudunk mászni, és akkor itt nézzünk szét, hogy itt mi van. Na, ez valóban már egy progress. Hát valószínű van hint Shady Tadri, csak előbb próbáljuk meg anélkül. Azt akarnám megnézni, hogy ezt itt most ki lehet-e nyitni esetleg. Szerintem itt most ezt a shortcutot kinyitjuk. Így van. Tehát akkor itt már át tudunk majd jönni. Azt nem tudom, hogy miért, de... Jó. Itt is van pár kötél, ez is tud itt forogni. Hát ez ötletem sincs, hogy mit tud, de majd meglátjuk. Jó. Ott van megint egy kallantyú, ami szerintem azért lesz majd jó, mert lehet, hogy még tovább tud emelkedni a vízszint, és akkor már odáig föl tudunk majd evickélni. Legalábbis ez a tippem. De majd mindjárt meglátjuk. Hogy kéne? Engedjük le a vizet. Hello, Sheriff. Szép estét. Így van. Ezt itt forgassuk meg. Jó. Most fölmegyünk. Itt most már át tudunk jönni. Ugye ez itt most forog. És azt ott meg tudjuk forgatni. Mondom... Oké, ez itt kinyílik. Oké, és akkor most már ezt is meg tudjuk forgatni.
azzal kinyílik, befolyik a víz. Nem, pontosabban most becsuktuk, hogy ne folyjon ki a víz. Jó, akkor itt most ezt... itt leesni nem kéne. Azt ott el kéne vágni, hogy befolyjon a víz. Ugye ez volt az, hogy... Vagy ezt forgattuk meg. Jó, most ezt megforgatjuk, és elvileg... Tökéletes. Jó, itt még kiugrunk, hogy megnézzük, hogy itt van-e valami. De lehet, hogy amúgy amarra kell majd tovább mennünk. Nem, lehet, hogy erre kell tovább jönnünk. Á, nem tudom. Na mindegy, elnézünk arra, hogy ott mi van. Trinity. Oh. Az a fő ellenség volt. A Trinity. The key fits this chest. Maybe the answers are inside. Na, lássuk. Sairi, here is some food to begin distributing to our people. I wish I'd managed to obtain it sooner, before you went hunting. Especially since, as your older brother, the responsibility was mine, not yours. But you have always been as stubborn as the rest of our family. It comes from Trinity, that secret group of outsiders I was telling you about. They promised me more, but first there is something I have to do for them. You can find me at the old village. Beyond the gate that was put up to protect people from the red fungus. Amaru. A piros gomba. Whatever the secret of this cipher wheel is, I don't think it has to do with the current conflict. I think it's older and much more personal. With luck, I'll find the explanation in the old village. Mm-hmm. Jó, valami kaját hozott a Trinity, és azt akarta az Amaru szétosztani, nem pontosan értem. Na mindegy, Old Village-hez kell mennünk, pontosabban annak a kapujához, ami erre van. Igen, igen, igen. Jó, gyerünk. Igen, Sheriff, megvetted a Cyberpunkot? Hát igen, még egy kicsit lehet várni kell vele, mert nem is feltétlenül az a bajom nekem, hogy nagyon bugos. Hát mondjuk az is. Fú, hogy is kellett oda eljutni, várjatok. Már, hogyha erre kell jönni. Nekem az volt a gondom a Cyberpunkkal, hogy nagyon ilyen unbalanced volt, vagy ilyen... Nem tudom, tehát amikor már 4 headshot nem elég egy player, egy enemybe, akkor az ilyen
tehát egy ilyen sima NPC. Na mindegy, várok még vele hát, ha jó lesz. Nem, nem erre kell jönni. Sheriff most csak egy tárgy lesz. Hát, amúgy, tehát nem azt mondom, hogy rossz játék, csak én még nem tudom élvezni az a helyzet. Nekem nagyon sok benne a lövöldözés. Hát, fast travelezünk. Hát igen, Sheriff, sajnos most ez egy ilyen időszak, hogy tényleg a pont úgy betegszik meg az ember, hogy pont a két ZH időpont, ez tényleg nehéz. Ja igen, ez az Old Village. Ja. És ugye... Tényleg mi se tudtunk vele mit csinálni, oktatók, mert hát ez van. Tehát próbáltuk rugalmasan kezelni ezeket a határidőket, meg időpontokat, de nehéz azért. Hát erre nem tudok menni. Hogy jutok be oda? Lehet, hogy így körbe. Megnézzük. Hello, sziasztok, szép estét! Ó! Egy láma volt, jól láttam. Vagy egy alpaka. Hát csak sikerül valahogy eljutnunk oda. Szemből kéne átmászni. Mi a helyzet az informatika terén? Hát... A fene se tudja ezt már követni? Unod a marketinget? Hát figyelj, amúgy informatikában mindig van hely, úgymond, tehát... Azt mond, hát... Sleep Jay. Jó, menjünk az ösvényen, amin Amaru ment végig. Szóval az, hogy végignézed az összes videómat, az önmagában azért kevés. Mondjuk kezdetnek nem rossz, csak... Utána azért még sok minden van. Na hát, itt kell akkor végigmennünk. mennünk.
This must be the red fungus Amaru mentioned in his letter. It's obviously deadly. Azt mondod? There's a little fungus among us. Jó, hát... igen, valóban egy kicsit furán néz ki. Ez az ágyú nekem gyanús. Hogy ez itt akár le is eshet. Na mindegy, menjünk tovább. Számára, hogy a cyberpunkot lehet-e bugmentesíteni? Trinity must have put these here. They should still be functional. Hát, amúgy el lehet kezdeni, csak az annál a cégnél kell dolgozni, aki írta. És ez már önmagában egy nagyon szűk keresztmetszet. Jó, hát vágjuk el. Aha. Hát jó. My dearest Sairi, I'm leaving this for you here at the gateway to my greatest fear, in case I do not return. Trinity have, on more than one occasion, offered me the opportunity to join their number, and for several reasons I've delayed giving them a final answer. But I can delay no longer. They can provide the resources we need to feed Paititi and rescue our city from this terrible famine. So I put my fears aside. Willing to risk even my very life for our people. And if I should pay the ultimate price, know that I did so with pride and with no regrets. Your loving brother, always. Tehát a Trinity azt ígérte nekik, hogy megszabadítja őket ettől a... hát... gombától, vagy penésztől, vagy mi a fene ez. Hát cserébe gondolom kértek valamit. Érdekes. Hát, Sleep J, amúgy a matek az fontos. Itt mi nálunk. Szóval azért... hát, ha ezt tudtam, hogy ezt csinálja, jobban rákészülök. Na mindegy, menjünk tovább. Szóval nálunk a matek az fontos, de azért nem olyan nagyon sok, de nem olyan őrülten sok azért. Közgazdász lettél marketing speccel, de azért a közgázon is van matek. Szerintem sokkal több matek nincs nálunk, csak más jellegű egy kicsit. Hát igen, Sheriff, azon szoktak, matekon meg logikán. Ez nem sokon múlt. De már logika se olyan, mint... amikor még te hallgattad. The gate wasn't just for protection. It was to hide this tomb, and Amaru knew it was here. Zsír, ez megint nagyon jól néz ki, az a helyzet. Yeah.
Nem mertél belevágni a játékfejlesztésbe a matek miatt. Hát, Szifon pedig... Őszintén szólva, van olyan része a játékfejlesztésnek, amihez nem kell azért olyan sok matek. Nyilván nem a tehát nem feltétlenül te fogod a játék engine fejleszteni azért. Hát arra nem tudunk menni, mert van egy valamilyen barrier. Jó, hát akkor erre kéne valószínű. Jó, és a spórák az láva, tehát arra nem, abban nem kéne belemászni. Ó, ott van megint egy ágyú, amivel majd ki lehet lőni ott azt a akadályt. Oké, akkor az ágyúhoz kéne eljutni valahogy. Mondjuk így. Csak meg kéne emelni. Na mindegy, egyébként ez nagyon szomorú, hogy valaki azért nem vág bele játékfejlesztésbe, mert fél egy egyetemen, most nem feltétlenül nálunk, fél egy egyetemen a logikától vagy a matektól, tehát ez szerintem ilyen... Tehát ez ilyen rendszerhiba, vagy nem is tudom, hogy mondjam, hogy azért nem lesz valaki programozó, játékfejlesztő, vagy bármilyen ilyen data science szakértő, vagy akármi, mert hogy fél egy olyan tájtól, amitől amúgy nem kéne félni, mert... Na mindegy. Értitek, mire gondolok, nem akarok feltétlenül most itt belemenni, mert nem vagyok nagy szakértője se a logikának, se a mateknek. De nem ennek kéne az akadálynak lenni. Hát persze, de a grafika az csak egy dolog a játékfejlesztésbe, tehát nyilván ha engine-t akarsz fejleszteni, akkor persze kell a matek, hogy ne kéne, tehát érteni kell a grafikai dolgokat, sajátságokat, de tehát lehetsz ilyen quest programozótól kezdve tehát sok minden. Amihez nem kell különösebben matek, programozni kell tudni nagyon jól. De azért a matek nem olyan hangsúlyos. Hát igen, Sheriff, ez is azért alapvetően probléma, hogy az oktató sokat számít. Aj, de kéne valami kábel, kötél. Na, mi van itt? Ó, egy csomó ágyúgolyó. Ez micsoda? Várjatok. Ó. Ezzel tudnánk megemelni az ágyút. Érdekes. Igen, nevermind, én is azon gondolkodok, hogy
Valamit tologatni kell. Tehát szerintem azt a kis kocsit kéne alátolni annak. Gondolom. Csak erre meg valami súlyt kéne hozni. Mondjuk ezt. Na, most már jó. Csak hogyha minden leugrunk, akkor... akkor már nem lesz jó. Úgyhogy szerintem azért kell ezt a kocsit alátolni. Ó, várjál. Gomba van, arra nem tudunk menni. Na, hát... akkor ezt toljuk oda. Nem tudom, hogy erre rá tudjuk-e húzni a kocsit. Igen. Toljuk vissza. Igen, alá kellene tolni, és majd futnunk kell, hogy felugorjunk arra, amin az előbb voltunk, hogy fölemeljük az ágyút, hogy pont alá menjen a easy peasy. Fölhúzzuk. Futi. De várjál. El kell vágnunk. Most futás. Mara. Na nézzük. Bű. Hát Samhel meg volt az oka annak is. Jaj, nem erre kell jönni, bocsánat. Várjatok, hogy tudom most itt visszajönni, amúgy? Igen, erre. Ja, jó. De most már az is, a Prog 3 is rendben van most már. Hát, aznak a hajónak nem sikerült eljutnia ide. Ó, találtunk egy kis aranyat. Visszük. Na, gyerünk!
Ládikát ne adjam ott. Ajaj, hát attól tartok, hogy az most már itt marad. So many bodies. I have to avoid those spores. Erre nem lehet jönni. Ezek ide leültek és kivirágoztak. Valahogy oda kéne kiukadni. Csak hogy? Gyanús, hogy mintha onnan föntről kéne leereszkedni. Csak hogy megyünk oda föl? Hát perpít már mindegy, igen. Last of Us volt-e már? Hát itt a csatornán még nem volt. Gondolkodok rajta egyébként erősen. Nem kellett volna visszajönni. Szóval itt lesz valami megoldás. Mert annyira nem hosszú, tehát a kettő együtt olyan 30 óra körülbelül, tehát nem olyan vészes. Csak nem tudom, hogy hogy mikor. Már hogyan az már megvan most már... Itt egy papíros, ezt megnézzük. As anticipated, Amaru has completed the sixth seal in exemplary fashion. In fact, he has earned the highest recorded score in the history of this trial. A testament not only to his considerable skill, but to his formidable determination. I judge him to be a more than worthy successor to my position. Signed, Dr. Dominguez. It's not a name. It's the title given to Trinity's leader. P.S. We will at once provide Paititi with the food necessary to relieve the famine, as promised to Amaru in exchange for committing to our cause. Okay. Jó, na hát valahol itt kéne utat találni. Mondom, a víz alá nem lehet le... Nem lehet. Ez gyors volt. Azt hittem, hogy egy kicsit több lehetőségem lesz, de nem. Már ugye a módja is meg lenne, hogy hogyan tudnám a Last of Us-t, ugye nekem capture cardom nincsen. De ha jól emlékszem, pont XRT adta a tippet, hogy a remote play-el meg lehet oldani. Szóval már tudok itt a gépen játszani PS-sel. Nem tökéletes, de nem rossz. Nem rossz. Szóval most már tudok majd PS játékokkal is játszani. Megvan. Oh.
Perpit csak akkor, amikor már nagyon... nagyon el vagyok keseredve. Meg is vagyunk. Remek. This entire construction is a test for the leadership of Trinity. If Amaru had fully committed to Trinity sooner, they would have given him the food then, before Sairi went hunting and got killed. I will never hesitate again. Amaru was making a promise to his dead brother, in a language no other Paititian could read. There is one person who can confirm all of this for me. Menjünk vissza az öreg fickóhoz. Oké. Hol is van? Igen, itt. Úgyhogy akkor ez a camphez fast travelünk most. És akkor megbeszéljük vele, hogy mit is jelentett ez a dolog most. Hát igen, így, hogy a sztorit most nem játszottuk végig előtte, így egy kicsit nehéz, hogy ki ez az Amaru, meg Trinity, meg ilyesmi, főleg aki nem játszott a játékkal. Meg én is már régen játszottam vele, és nekem se rémlik minden teljesen. De úgy nagyjából képbe vagyok. Ah, it's you again. Did you find what you're looking for? I think so. More than I was expecting. You look troubled. What's on your mind? Did you ever see Amaru back here after the famine? You mean after his brother died? I told you they were inseparable. When Sairi died, a part of Amaru died along with him. Not long after it happened, he came back here once, and then never again. He devoted himself entirely to the cult of Kukulkan. I guess his brother's death changed his priorities forever. Thank you. You've been more helpful than I can say. Koryanka was right. This wheel is important to Amaru. It might be the most precious thing he owns. We have no reason and no right to keep it from him. Jó, akkor visszavisszük azt a decipher kereket. Az hol is van? Skull ki, azt hiszem ez az. Fú, hát őszintén szóval a filmek... Igen, hát ugye a Trinity a fő ellenség alapvetően. De a filmekben is benne van ez... Erről én nem tudok nyilatkozni, mert talán az Angelina Jolie-sat láttam, de nagyon régen, nem emlékszem rá, többit meg nem is láttam. Szóval... Ja, hogy nem ennek a nőnek kellett visszahozni. Ó. Oh. Ez mindent megmagyaráz. Hova kell mennünk? Aha, ide.
Hát, jó. Megőrülök. Mindig eltévedek egyébként. Biztos nem erre kell jönni. Ó, a fej. Nem. Bocsi, mindjárt oda találok, csak... Ez kellett volna jönni. Hát jó, Nevermind, de tudod, hogy a 2013-as Tomb Raider az a... Tehát ez egy előzmény trilógia alapvetően. Tehát ott indul gyakorlatilag minden. Tehát a 2013-as. Igen, ide jön. Szóval az, hogy netpincér, biciklis, futár, hát akkor még lehet, hogy az volt. Give this to him. Chronicles végén még... Ah. What did that insolent priest want? What? How? Give me that. Na, visszaadtuk neki. Jó, és akkor most megyünk vissza a nőnek elmondani, hogy mi történt. Hát igen, hát figyelj, én annyira nem mondom, hogy szörnyen rossz a sztori, de való igaz, hogy lehet egy kicsit katyvasz. De szerintem tényleg ezt akarták ezzel a trilógiával, hogy egy ilyen tényleg ilyen teljes előzmény, hát ahogy az ilyen nagyon kis puhány kislányból fölnő, és akkor egy ilyen kemény kincskereső lesz. Hát itt a harmadik részben már teljesen elgurult neki a gyógyszerított, szóval legalábbis ahogy emlékszem. Meg azért ez már eléggé ilyen véresre is, szerintem kicsit véresebbre is sikerült, mint amúgy egy Tomb Raider játéknak kellene. De ez már mondjuk csak ízlés kérdése. Az, hogy a fater gazdag volt, hát az kétségtelen. Akárhányszor jövök ide, Jonah leül. You're back. What have you learned? Too much, I think. What happened? I returned the cipher wheel to Amaru. Its messages have no value to the rebellion. The wheel is personal. A keepsake that represents Amaru's love for his brother Sairi. The codes point to various dead drops the brothers had, hidden throughout the city. One of them contained food which he had gotten from Trinity to help during the famine. But Sairi never received the message, because by then he'd already died. Amaru wasn't always the man he is now. Whatever his faults,
He still believes in doing what's best for Paititi. I know. He's always held this city and the people in it close to his heart. Along with his regrets. Jó, oké. Hát, visszatunk neki, ez ilyen személyes tárgy volt. Hunter's Array Apex. Na, ezt mindjárt meg is nézzük. Meg még egy skill point, remek. Jaj. Na, csak megtalálom. Nem. Ja, ezt itt most nem tudjuk föltenni. Gondolom. Na mindegy, akkor... lehet, hogy majd átmegyünk. Lehet, hogy itt nem tudjuk föltenni. Mert sose tudom, hogy melyik ruhát hol lehet hordani. Na mindegy. Ja, Perpét, oké. Okay. Hát mondom, a film kapcsán én nem nagyon tudok nyilatkozni tényleg, mert az egyiket láttam, azt hiszem, de nem nagyon emlékszem már arra se. Disney Star Wars, hát arról ne beszéljünk szerintem, legalábbis a filmekről semmiképp. Láttam az új Matrixot, még nem láttam, de ami késik, nem múlik. Meg fogom nézni, csak még nem jutottam el addig. Jó, na hát akkor ezzel is megvolnánk. Jó lenne tudni, hogy melyik a következő. Puskázok egy kicsit, ha megengeditek. Csak mert nem emlékszem, hogy... Ugye a Serpent's Heart következik. Serpent's Heart nevű című DLC. Csak az nem tudom, hogy hol indul. Várjatok egy pillanatot. Oké. Igen, ez lesz az. Na. Jó, és ott elvileg van Fast Travel. Hát... Megnézzük ezt, valószínű ez lesz az emúgy. Na, szevasztok! Hát, próbáljuk meg inkább ezt. Innen majd átmegyünk a másikra. Sheriff, egyetértek. Nekem mindkettő tetszene, hogyha lehetne Magyarországon hivatalosan nézni. Iszok egy kortyot. Szóval, hogyha láthatnám, a két sorozatot biztos, hogy nagyon tetszene. Szóval ott van a víz alatt. Akkor nem ide kellett jönni. A Caveshez? Akkor. Várjatok, megnézem már. Caveshez.
Hát nevermind, ezt be kellene vallani. Hakan, how dare you ask Aron to do such a thing? What would you have me do? Go myself? How long would it be before my head is rolling down the steps from the upper city? Ma, you have only yourself to blame for that. Don't you lecture me on... Look, Aron has the run of the place. He's perfectly safe as long as he doesn't draw attention to himself. If anything happens to him, you're out. Chaska won't protect you here any longer. Itt mi a helyzet? Hakan? Who are you? I'm a wolf in sheep's clothing, remember? Priest! I didn't recognize you out of costume. Ah, it's good to see you again, my friend. You too. How's Kiara? She still has a father, thanks to you. If I remember correctly, it took both of us to get out of that cell. So how have you been? I'm trying my best not to squander the second chance I was given, but I may not have a choice. What's the trouble? Aron, one of the men who lives here, happens to work at the guard barracks in the upper city. I asked him to do some snooping around for me, but he hasn't returned. You're afraid something's happened to him? His sister is. She always worries for him, but she has a point. If I've put Aron in danger, and the woman who runs this little halfway house in the garbage finds out, Kayara and I will be out on our ear. I could check on Aron for you. If he's in some sort of trouble, maybe I can pull him out. You do have a knack for it, I'll give you that. Do you still have that priest outfit of yours? As it happens, I do. Good. Aron is a custodian at the guard barracks in the upper city. That outfit is going to get you through the door. Okay. Jó. Tehát oda az Upper Citybe kell mennünk. Upper City Gatehez, ahol az előbb voltunk, és kell az a priest öltözet. Na várjatok. Igen. Ugye, ha jól emlékszem, de már ez sem most volt, ugye az talán ez kell? Nem esküszöm meg rá. Persze mindjárt kiderül. De, mint a priest öltözetet mondott volna... Ki fog derülni mindjárt egyébként, mert legfeljebb átváltjuk, ha nem jó. Meglátjuk. Itt biztos vagy benne, hogy nem fizetsz áfát, ha jó play-en veszel a játékot. Nem vagyok egy nagy adószakértő, de szerintem az, hát nem tudom, lehet, hogy nem. Nem, tényleg nem vagyok szakértő ezeknek a dolgoknak. Na, engedj be. Hát ez nem volt nehéz. Szomszéd mondta nevermind. Jó szomszédaid vannak. Nem vele kell beszélni. Szabad lesz. Pateni.
Na, hol van Aaron? Ah, priest! Some of our brave warriors have just won the day in the name of Kukulkan. I think they deserve a blessing, don't you? Of course, yes. Wonderful. They will be honored. Through here. Hello, nem nincs a Yoda. Szép estét. És jó. Na, már megint lövöldözni kell. Holnap vizsga? Hát sok sikert. Miből lesz vizsga? Szociális munka egy. Nem tűnik egyszerűnek. Nem azt mondom, hogy ez volt a legcsöndesebb megoldás, de végül is megoldottuk. Innen is meg lehetett volna, de nem baj. Na, gyerünk tovább. Hello, Skooky.
Don't be alarmed, I'm... This is what you're looking for. These symbols don't make any sense. It's almost like code or... No, posso. Meguntam. Tudom, hogy így jobb, ha egy az ember a természettel meg ilyenek, de... Na. Jó. Nézzünk szét, és akkor megkeressük a kifele vezető utat. Nincs áram a városban? Már melyikbe, para? Mert hát mondjuk lehet, hogy nem egy városban vagyunk, de... Debrecenben van. Maradjunk annyiba. Szerintem... Hát... Nem erre kell jönni. Jó lenne, ha látnék is valamit. Ja, Balm az új város. Értem, értem. Keresem, hogy merre van a kijárat. Adjatok egy percet. Hát nem erre, csak itt föl tudunk jönni. Szintet is léptünk. Jó. Oké, hát megyünk tovább kifele. Stop.
Igen, az kétségtelen, ott emlékszem, hogy gyűjtögetni kellett a gajakat, meg ilyesmi, és már nyilat is kraftolni kellett. Na, igen, egy kicsit olyan nehézkesebb volt, az biztos. Itt már van letéve. Meg legalább a töltény nem kell kraftolni. Na, és most el is tette. Ja, igen, mert most visszajöttünk a faluba. Jó. Na jó, de... Jó, hát visszamegyünk oda a ballangokba. Hát igen, para, az biztos. Na, itt valami disznóság történik. You made it out okay. Excellent. Aaron, this is the lady who broke me out of jail. It's a pleasure. Ah, which reminds me, I'm embarrassed to say, I've never asked your name. It's Lara. Well, Lara, as you can see, Aaron is back safe and sound. It seems I sent you on an errand for nothing. I'm sorry. Maybe not for nothing. Does this message mean anything to you? How did But... you... When I went to check on Aaron, I saw him take out the guard. The priest? That was you? Yes. It was smart of you to run, Aaron. If those guards captured you, this message would have been lost for sure. I don't recognize the symbols they've used. It's a secret form of language Amaru uses to communicate with his people. Supposedly, it reveals the We believe it reveals the location of the High Council's nest. Only the members of his cult know how to read it. You can decipher it. My sister Atsi, she... May I answer? Atsi was my wife. She was also once a follower of Amaru. She taught me to read their hidden language. You changed her mind about the cult? No one could change Atsi's mind about anything, except Atsi. She sounds like a very strong woman. I loved her very much. So, does the message tell us where we're going? We? All right then. Do you know the abandoned village on the edge of the city? I can find it. Good. I'll meet you there. Okay, tehát vissza kell mennünk oda az elhagyatott városba. Aaron, if we're not back within the hour, csak átöltözünk, mert ez őszintén szóval ezt a yes. öltözéket én nem szeretem.
Melyik volt az, amit most kaptuk? Nem ez. Talán ez volt az egyik. Ez volt a másik. Jó. Na, akkor menjünk oda Abandoned City-be. Ugye? Hol is van? Azt hiszem ez. Abandoned Village City. Ennyi para. Kölcsön kaptad Blu-ray-em PS-re. Jó, na. PS2-re. Oké. Are you through here? Quickly. Lara, run! Just in time to watch your friend die. Wait. Perhaps there is another way. Lara, is it? Go on. A deal. You do something for us, and your friend lives. That easy. Why? Because you impress me. You've proven to be quite resourceful since you've arrived in Paititi. Lara, don't do it. Don't give it to him. What is it you want? The Godslayer, of course. Isn't that why you're here? Don't listen to him. Amaru issued a challenge himself. Whoever can possess the Godslayer may challenge him to the throne. Didn't your friend tell you what he's after? Interesting. But not my problem. Through there lies your challenge. Retrieve the Godslayer and return it to me, and your friend will live. Yes or no? Lara? If he has so much as a scratch on him when I get back, you all die. Save your bravado for what lies ahead. Okay, tehát akkor a Godslayert kell valahonnan megszereznünk. Oké, és ez egy challenge tomb. Na, csak azt kéne tudni, hogy hol van. Mármint úgy értem, hogy konkrétan hol van. Jó, ott van, és hogy jutok oda? A játék nem sokat segít azért. Hát
Erre biztos nem tudok elmenni. Jó, hát mindegy, elindulunk visszafele. Aztán meglátjuk, elmegyünk abba az irányba. Lehet, hogy valahol itt kell majd átjönnünk. Csak már nem is emlékszem, hogy így hogy tudunk. Hát... talán erre. Megnézzük. Mindjárt kiderül. Ez lesz az. Szóval, ha jól értem, Para, akkor Dufesz a PS2-jét eladta és vett egy trambulint. Érdekes. Na, az, hogy itt van lerakva töltény, az annak nem annyira örülök, de mindegy. Reméljük nem lesz rá szükség. Ó. Oh. The water's teeming with piranha. Easy enough, avoid getting in the water. Oké, tehát ne menjünk a vízbe, mert tele van ragadozó halakkal. Ez könnyű volt. Mi történik? Ó. Oh. To reach that raft. That gate is blocking the raft. There has to be a way to open it. Hát végül is megoldottuk. Van két ilyen. Of course, there are blades. Why would it be as easy as just opening a gate? I need to be more careful. Can't stay on the raft. I'll never fit through there.
Kösz a tippet, jutólag. Jajaj. Shit, shit, shit. That was close. Közel voltam úgy. Damn, another tight spot. Aha, akkor megint ezeken a kis izéken kell mennünk. Játék. Incredible. This gate is massive. There must be a way to open it. Mondjuk meghúzzuk ezt a kort. Okay, now let's find a way around. Shit. The raft is stuck again. Focus, Lara, and a solution will present itself. Hát lemegyünk oda. Jaj, oda nem lehet menni. Nem, oda nem lehet menni. A szomorú amúgy. Ha. Oké, ott van egy pöcök. It worked. One more to go. Azt hittem bonyolultabb a dolog. Perfect. Now I can get that raft going again. Blades. Why does it always have to be blades? Minden rendben. Me up. Another gate. Maybe it opens the same way as the others. No. Visszamegyünk. Csak megnézzük, hogy mit lehet tenni. Hát innen semmit. Ezek süllyednek. Ami szomorú. I can't stay here. These platforms are sinking. Okay.
Jó, és akkor gondolom átértünk. És akkor erre jövünk tovább. At last, the Godslayer must be in there. Na hát oda kell átjutni. Ha ott van egy tutaj. Jó. Hát átjöttünk ide, mondjuk azt nem tudom, hogy... Hát jó. Na nézzük. Hoppá. The pool is emptying. I must have activated a security measure. Shit. Semmi baj. Mondom, semmi baj. Oké, szóval... hát mindegy, valamit muszáj csinálni. Na. Oké. I must have activated a security measure. More hazards. Have to stay on my toes. De ez alatt egyszerűen nem tudok átbújni. Ez így nem oké. Okay. The pool is emptying. I must have activated a security measure. Azt nem tudom, hogy ez meddig tart itt ez a dolog. More hazards. Have to stay on my toes. De mindjárt kiderül. Opa, amarra. Ott mindkét oldalon van, ezek szerint. Yeah.
Okay. Jó, itt megálltunk. Akkor gondolom most azzal kellene ott valamit kezdeni. Jó, menjünk lefele tovább. Jó, értem már, hogy mi van. Nagyjából. Ja, és megyünk közelebb. Oké. Oké. Jaj. Baszki, baszki, baszki. Oké, minden rendben. Kettőt le kellett volna lőni. Jó, legalább volt checkpoint. A kövi szintre. There must be something blocking the tower mechanism. I've got to find out what it is. Oda át tudok most vajon ugrani? Át. Got it. Now to climb to the top. Na, most föl kéne másznunk. Jó, hát itt belül nem tudunk fönten menni, úgyhogy kimegyünk. Fog... Oké. Na igen, és akkor most... merre? Vagy erre tudunk? Erre tudunk, oké. Föl. Patent. Hello, Nevermind, szép estét neked. Let's see what everybody's fighting over. Made it, and you must be the God Slayer.
Oh, AE. Jó, menjünk vissza Hákánhoz. Hol vagyunk? Ja, igen, jó. A falunk keresztül megyünk. Na, várjatok. Hát mindegy, most megyünk erre. És akkor most vissza kéne, oda kéne neki adni. Hát... gyanítom, nem fogjuk. De majd kiderül mindjárt. Erre jöttek? Ezek szerint? Jó, menjünk utánuk. Tehát arra a híd fele kéne menni. Patak la kaltush. That's interesting. Azt mondja a fickó, hogy ez nagyon érdekes. Szerintem is. Intelesik tech kubentan. Chuy men pilbeko. Kinki ujik. Ich kuntul kushul mak patak. Lakalok kimok wapuso, chen kakan pati, kalanti kapache, chui mentil pech kapat pachile. Meyo chikan, ektipich chetnalok kun kinesik, unatu yo pelilile kun kuchul tika pat pachile.
Az vagy túl sokan vannak. Alechen juntul hechletio, yanukan al wakushupul uyolutson, leken uchuke kechukik. Oké. Szétszélednek. Patak lakaltus. Jó, hova ment a harmadik? Avetin patak lakaltus. Ezt leszedjük. Ah, megvan. Jó van. Sokan vannak. Arról nem volt szó, hogy van ilyen robbanó izéje. Nem lesz jó. Ugor már le. Sokan vannak, nem. Hellós anyám. Na, vannak még? They're coming. Shit! Hakan! Get ready! Viszlát! Nincs jobb őrben. I'm sorry. Why did you lie to me? Because I'm ashamed of the truth. What truth? That there never was any hidden cult nest, that you only wanted the Godslayer so you could kill Amaru. Yes. For what he made me do. It was I who killed my wife. But he forced my hand. She was going to expose us, risk our daughter's future. I loved Atsi, but the cult was rooted deep in her. So you murdered her? I set her free, and now we'll be together again, far from his influence. And Kiara, what of your daughter, Hakan? It's been arranged. She'll be safe with Chaska. She'll raise her to be strong and kind and not like me. You heard. I knew. For a long time, I hated him for it. But my sister was sick. She knew she was poisoned by the cult, but she was helpless to escape them. I... Sorry, Aaron. Rest now, brother. Go and be with her. Thank you, Lara, for everything you've done for my family. Igen, Kovács David. Teo. Take it. For if you ever get the chance. Akkor miénk a... az íj? Az komoly. Hát így van.
Oké, van ő öltözet. Hát akkor ezzel is készen vagyunk, ezek szerint. Így van. Jó. Kéne egy fast travel point, és akkor megnézzük a, vagy hát nem fast travel point, hanem base camp, és akkor megnézzük ezt a új cuccot. Hát igen, neki is azért kellett a volna az íj, hogy megölje a Amarut. Mindig ezek az önző célok. És van ez a Godslayer. Hát lehet upgrade-elni is. Mindegy amúgy. Sok értelme nincs. Egyébként. De lehet, hogy akkor beteszem ezt, és akkor ezt fogjuk használni. Be. Na. Csak akkor fölupgrade-eljük teljesen. Elég jól néz ki. Jó. Ó, melyik volt az a ruha, amit kaptunk? Ez. Oké. Okay. Jó, na. Szerintem még egy belefér, ha minden igaz. Úgyhogy pruskázok egy kicsit. Hát kettő van még. Úgyhogy akkor megnézem, hogy az hol is indul. Pontosabban, hogy melyik. Ez a The Grand Cayman című DLC. Ez lesz az, úgyhogy akkor ide jövünk. Jaj. Mindig elfelejtem leokézni. What's wrong? Trinity's still here. What? I thought they all returned to Paititi for the ritual. I guess during the mudslide, a few of them got separated and were left behind.
They found an old ruin underground and set up a base camp. It's a crypt. The locals told me it was built for the priests of Sipakna. The god of mountains. And volcanoes. But we'll get to that. The crypt is annexed to the temple of Sipakna. Many people here still visit that temple regularly. Or they did, until Trinity moved in next door. And that's why the tremors and the ash haven't stopped. Sipakna doesn't appreciate being neglected. So, Lara, I was hoping... Do you think you could check it out? I know it's a lot to ask. I'm on it. Magnézzük. Thanks. It's really appreciated. What? Jonah. Oké, tehát keresünk meg az öreg kriptát. Jó, de merre? Itt, erre. Hát, hogy jutunk oda? Igen, erre. I'm fine, Guillermo. I'm fine. Ez az, ugye? Igen. Ezekkel mi van? Hát igen, ez egy öreg kripta. És akkor itt most mit csináljunk? Mászunk föl ide. Jó helyen vagyunk egy... Aha. Na valahova menni kell. Tovább. Szerintem arra. Oké. Okay. Na menjünk tovább. Oké. Okay. Igen. Jó, erre kell menni. Kéne valami új csatornapont beváltási lehetőség? Mit javasolsz, Shadit Adri, mi legyen? Érdekes ez a kripta. Okay. Jó, hát gondolom erre kell tovább jönni. I'm not familiar with this symbol. Ez egy rák. És mit csináljak vele? Jaj. Nem tudod, hogy mire költs. Hát gyűjtöges, hát. Lehet, hogy majd lesz később még valami csatorna pontos beváltás, és akkor már jól fog jönni.
Trinity's radio operator. Day 1, location 1, no signal. Day 1, location 2, contact. Too much static for clear communication. Day 1, location 3, contact. Told to wait for extraction several days on account of all resources being required at Khan. Day 2, locations 1 and 2, no signal. Day 2, location 3, intermittent contact, same message as previous. All subsequent days, all locations, zero contact. Suspect strong interference from volcanic activity. Okay. I knew they'd have a generator here somewhere. És hol? Ja, ez az? Igen. Oh, good. Now let's see if I missed anything in the dark. Oké, most már ég a villany. Ez amúgy szuper. De mondjuk sokkal nem vagyunk közebb a megoldáshoz. Erőjöttünk. Mondjuk ha más nem, arra bizt... Oh. There's that symbol again. Mondjuk legalább, na, mondjuk legalább látunk valamit. Abból a szempontból mindenképp jó. Jó. Ó. Itt van egy rés, amin be lehet mászni. Erőjöttünk, mindegy, most már legalább ez is nyitva van. Akkor gyerünk erre tovább. Sima ügy. Itt is van egy átjáró. Itt voltunk az előbb. Oké, és... A loot legyen, ha netán craftolnánk, bár szerintem nem fogunk. I bet I know what happens if I pick the wrong door. Nothing good. Tehát ha a rossz ajtót választjuk, akkor valami rossz dolog fog történni. Na most az a kérdés, hogy honnan tudjuk, hogy melyik a rossz. Oké, tehát van 2, 3. Négy ajtó. Négy, ugye? Igen. Nézem a jelzéseket, de mintha mindegyik egyforma lenne. Itt nincs a halálfej, de azért mert ide leesett. Igen. Szerintem ez mindegyik egyforma. Nem egyforma. Más a pók, vagy rák, bocsánat. Jól látom? Igen, egy kicsit más. Ez fordítva van, ez fölfele áll. Tehát az ollói fölfele vannak,
Annak meg annak lefele. És ennek is lefele. A forgatható kerekcuc nem segít? Hol? Volt itt forgatható kerekcuc? Max itt kint lehetett... Nem tudom. Hát próbáljunk meg azt a rákot, ami fölfele áll. Jobb ötletem nincsen. Aztán, hogyha nem az, akkor gondolkodunk tovább. Take some time to play out. It's just all this damn waiting. Na, itt megint lövöldözni kell. De mondjuk nem kell, persze. Az igen. Amúgy aránylag jól sikerült. Ti is úgy gondoljátok? Na mi ez? Abby, it's Lara. I met the Trinity camp. Some of them were guarding a crab figurine. Oh no. That must be the central offering from the temple. No wonder the earth is still shaking. That crab was stolen directly from Sipakna himself. Abby. You have to put that crab back in the temple, where it belongs. Okay, I will. Hát jó. Már csak azt lenne jó tudni, hogy ezt hova... Hova kell tenni. Hello, Flappy. Szép estét neked is. I think I can see the temple site. There's a village in front of it. That's the one. Oh, ahhoz a templomhoz kell gondolom eljutnunk. Vagy ahhoz?
Na mindegy, induljunk meg, mindjárt meglátjuk. Nem tudom, mi történt. The village is abandoned because of the mudslide. Ah, földcsuszamlás volt. Azért hagyták el a falut. I hope the villagers will be able to return here soon. Merre kell menni? Szerintem erre. Mindjárt megnézzük. Ha arra. Oda biztos nem tudok átugrani. Nem. The villagers will be able to return here soon. Oh. I don't have enough time to make it across. Mami, ezt ki kéne akkor kötni? Mondjuk ehhez. Ah, ezt csak szemből tudjuk. Nincs elég ideje átjutni. Érdekes. Átmegyek ide, megnézem, hogy itt lenne valamit tenni. Mert ugye innen nem tudom lenyitni. Hát, vagy nem, nem tudom. De azt mondta, hogy nincs elég ideje átmenni. Na mindegy, itt van egy shortcut most már. Ami nem tudom, hogy... I have to go through the church. Careful, the buildings are unstable. Gondolom, majd visszafele jó lesz. Na, ez itt mi? From the age of the paper. This must have been left here decades ago. Oh, great Zapakna. Creator of the mountains, destroyer of the foolhardy, and guardian of the flames beneath the earth. Grant that my son and my daughter should walk on your mantle in safety and prosperity. May your might and your wisdom be with them always. Okay. Igen, oda kell eljutnunk. Hát... I can't believe it. Trinity destroyed the bridge. You'll find your way through. Hát kösz.
Mintha több úton is lehetett volna jönni egyébként. De nem biztos. De nagyon úgy tűnt. Na gyerünk! Nézzük ezt a templomot. Zapakno's eating a crab, his favorite food. Egy hatalmas krokodil. Na jó, hát közelítsük meg. Getting closer. Hát jó, és hova? Ja, hogy ide? Oké. És innen hova? Oké. Biztos, hogy nem, vagy hát ki kéne kapcsolni azt a tüzet. Oké, na lássuk. Oké, időzített, úgyhogy futni kell. Oké, végül is sikerült. Just beautiful. Ó, itt egy másik rák. Na ez mit csinál? There must be more of these triggers. If I find all of them, they'll push the Pakna back to the top. Oké, tehát akkor mindent meg kell találni, és az majd feltolja teljesen, amennyire csak lehet. Easy peasy. Nem tudom most miért volt jó. De komolyan. Följutni valahogy, de nem így, határozottan.
Érdekes. Erre visszafele nincs semmi. Igen, erre nem is tudunk jönni most már. Itt meg csak ez a rák volt. De oda felugrani meg nem tudok. Meg ide se. Nem. Nem lő el. Meg szerintem az csak a tüzet oltja majd el, ha átértünk oda. Na várjatok. Megpróbálunk még egyszer átugrani, mert lehet, hogy csak béna vagyok. Nem. Oda nem lehet átugrani. Hűha. Tényleg nincsen semmi. Semmi egyéb. Igen, Seedback, azt mondod? Hát... De az a baj, a magasság nincs meg. Lehet, hogy tényleg ez a baj, hogy nem vagyok ügyes hozzá, csak... Nem. Valami más... Valamit még kell, szerintem. De nem látok semmit, hogy... Igen, ott volt kampó. Ezt nem láttam. Jó. Így már oké is. Jó, ezt kikapcsoljuk. És itt is vagyunk a következőnél. Nem vettem észre, hogy ott van ilyen kamp, amiben bele tudunk kapaszkodni. De most már meg vagyunk. Oké, ott is van tűz. Mindjárt megnézem, hogy itt hova tovább. Ja, itt mászni kell, oké, jól látom már. Jó, lehet arra is mászni, meg erre fölfele is. Nem tudom úgy, hogy mi a különbség. De először elmegyünk akkor itt a alsó szinten.
Hát... nem biztos. Oké. Azért meleg volt a pite. De megvan a másik rák. Jó. Na, gyerünk tovább. Szerintem ide kéne forgatni. Így valahogy. És most vissza kéne menni. Megint ugorjunk. Gondolom ugrani kell akkor megint. Így van. És itt is vagyunk a túloldalon. Jó, valamiért bonyolultabbnak gondolnám ezt a dolgot. De így akkor azért elég egyszerű. Oké, és most ugyanez még egyszer. Hiszen most oda szembe kell átmennünk. Meg majd a falon kell mászni. Haladjunk. Közel volt pedig. Várjatok csak. Ó, várjál. Mintha itt... lenne valami. Ó. Egy alternatív útvonal. A B-terv. Oké. Na, itt a következő rák. És akkor ezek szerint oda kell fölmennünk.
Ja, bocsánat, másik. Nem furcsáltam, hogy miért nem tudom ellőni, de hát rosszra céloztam. Elkapkodtam egy kicsit. Ez valószínű, ki kell rögzíteni oda. Így van. Szerintem is. Nem mondod. Hát csak nem. Pedig de... Valószínűleg onnan kéne tovább menni. És oda föl tudok ugrani. Hát föl. Jó, de nem arra megyünk, hanem erre. És itt be kéne oda lengeni. Időzítve van. Na, gyerünk. Túl korán. Mindjárt jó lesz. Ki. Na várjatok, mert lehet, hogy nem is így kell. Hát... De valószínű így kell. És meg is vagyunk. Now what? Through the door, I guess. Ah, lehet amúgy szétbák. De így is jó.
Na, mi van itt? This must be where the crab belongs. Oh. Get her! Oh shit. There she is, boys! Kicsit, mintha sokan lennének, nem? Hagyjátok már abba, hát nem igaz. Nem örülök, hogy elfogy a lábunk alól a talaj. Ez még most nem jó ötlet szerintem. Ennyi. Nagyon jó.
Hát akkor menjünk. Nézzünk szét, hogy mi van itt. Abby, I'm at Zapatna's temple. Trinity was waiting for me. They stole the crab to lead me into an ambush. My god, are you okay? I'm fine, and the crab is back where it belongs. Oh, that's such a relief. Thank you. Let's hope you returned it in time. Tell Jonah I'm on my way back. Okay, megyünk vissza Jonahhoz. Megbeszéljük vele, hogy mi történt. Jó, hol is vagyunk? Ide kéne visszajönni. Jó. So Abby tells me the whole thing was a setup? Yes. When I returned the crab, Trinity had a trap waiting for me. I guess that's some kind of compliment. They trusted you to bring it back. Thank you so much, Lara. Now that the crab is back in its rightful place, the ash is gone and the tremors have stopped. I'm not sure I can take credit for all of that. Either way, it never hurts to keep the gods happy. When good things come into your life, you've got to celebrate them. Na, ez is megvan. Kaptunk egy shotgunt, remek. Meg egy ruházatot. Hát ezt megnézzük. Itt a tábortűznél. Már ha megtudjuk. Hát ez nem tetszik. Úgyhogy melyik volt? Na, már elfelejtettem. Ez. Jó, oké is. Na, hát haladtunk ma is, megcsinálgattunk párat. Viszont ma már megállunk, elvileg itt van még egy. Így van. Tehát még egy van, de az ma már nekem nem fér bele, mert már este van, és holnap dolgozni kell. Szerintem szombaton meg fogjuk viszont csinálni, mert szombaton lesz rá idő, úgyhogy akkor szombaton innen fogjuk folytatni. Pontosabban megcsináljuk még azt az egyet. Jó. Ugyanis már tényleg csak annyi van. Szóval holnap, ugye, ahogy beszéltük, akkor este fél nyolctól megnézzük a God of War-t. Így van. Holnap fél nyolckor akkor God of War, tényleg a PC-s verziót megnézzük.
olvasgattam egy-két véleményt, már így a... Tehát, hogy sikerült. Azt mondják, hogy nagyon jó lett, tehát már maga az implementáció az jó lett, úgyhogy én bízom benne, hogy itt is rendben fog futni, jól fog működni. Szerintem nem lesz gond, jó? Úgyhogy holnap 7:30-kor akkor elkezdjük a God of War-t. Szombaton fogjuk folytatni, de előtte akkor még ezt az egy DLC küldit még megcsináljuk, ami van. Szerintem akkor is ilyen 7:30-kor kezdünk, csak akkor először ugye megcsináljuk ezt, és akkor utána folytatjuk a God of War-t. Lényeg a lényeg, holnap 7:30-kor találkozunk. Mára viszont nagyon szépen köszönöm a figyelmet, köszönöm szépen a followokat, csíreket, szubokat, donéteket, de legfőképpen azt, hogy itt voltatok és néztétek. Én kívánok nektek további szép estét, és hát, mivel a csütörtök van, ezért kellemes hétvégét. Sziasztok, szép estét!